Szerbusztok, sziasztok srácok! Ebben a mai videóban megmutatom nektek, hogy hogyan lehet gyorsan és könnyedén megszerezni a Season 2-es titkos karaktert, Korát. Szerencsére nagyon könnyű küldetések jöttek, szinte egy-két meccs alatt meg lehet csinálni az összeset. Na de, nézzük is, hogy mivel állunk szemben. Ugye 4 küldetést kell megcsinálnunk, hogy megszerezzük a skint, illetve még a Page 2 is le van zárolva, így először meg kell csinálni az első oldalt. Ahhoz, hogy a töltőképernyőt megszerezzétek, úszkálni kell a vízben. Ha hozzáértek a vízhez, egyből megadja, szerintem ez a legkönnyebb. Ahhoz, hogy a zuhanást megszerezzétek, 4 mythic tárgyat kell gyűjteni, ez ugye lehet boss mythic item, lehet ugye Zeus villám, bármi. Fontos, hogy nektek kell először felvennetek ezt a fegyvert, ugyanis ha megöltek valakit és ha felveszitek tőle a mythic fegyvert, nem fogja megadni. A graffitihez 2000-et kell sebezni, de fontos, hogy a második kör szűkülése előtt kell megcsinálnunk ezt a 2000-es sebzést. A legkönnyebben úgy tudjátok megcsinálni, hogyha elmentek egy bosshoz, és folyamatosan sebeztek mindenkit, akit láttok. Kura wrapéhez 50-szer kell mászni és csúszni. A legkönnyebben úgy tudjátok megcsinálni, hogyha folyamatosan spammelitek a csúszást, és fontos, hogy legyen nappal, máskülönben nem fogja megadni. Ezzel kb. 1 perc alatt meg lesz. Ahhoz, hogy a csákányt megszerezzétek, ugyanazt a játékost meg kell sebezni mythickel, illetve egy nem mythic fegyverrel. Ugye például lezeuszozzátok, majd rálőttök shotgunnal, megadja. Készen is vagyunk a Page 1-jel, nézzük meg, hogy miket rejt a Page 2. Először is ismét egy töltőképernyő, ahhoz, hogy megszerezzétek, 3 embert úgy kell megölnünk, hogy 50 életerő alatt vagyunk. Szóval valahogy sebezzétek le magatokat, majd ne hilleljetek vissza, hanem öljetek 3-at. Az emotikon megszerzéséhez 1500 goldot kell elköltenünk, ez ugye nagyon könnyű, oda megyünk egy automatához vagy egy NPC-hez, és konkrétan elköltjük a goldunkat. Kora backblingéhez simán vonatoznunk kell, rászállunk a vonatra, vagy felszállunk a vonatra, majd addig várakozzunk, amíg meg nem lesz a küldetés. Kora gliderét talán a legnehezebb megszerezni, ugyanis 20-szor kell valakit revive-olnunk, vagy 20 NPC-t kell felbérelnünk. Viszont erre van egy nagyon jó megoldás, amivel 1 perc alatt meg lehet ez a küldetés. Annyi a dolgunk, hogy keresünk egy NPC-t, felbéreljük, majd miután felbéreltük, zavarjuk el, diszmisszeljük ki. Ekkor ugye ismét fel tudjuk bérelni az NPC-t, viszont ekkor már ingyenesen fel tudjuk bérelni, és ezt meg kell csinálni 20-szor, és konkrétan egyből kész van a küldetés. Ez előnyös, ha valaki szólóban játszik és nem tud úgymond revive-olni senkit, ezzel egyből meg lehet csinálni. Az emotehoz pedig egy koronát kell felszednünk, ha a társunk kidobja, akkor is megadja, ha nyerünk, szerintem akkor is. A küldetéseken kívül egyébként bekerült Korának a mythic képessége is, amit bárhol meg lehet szerezni. Annyit az előnye, hogy végtelen ammo van benne, tudunk jegeket lőni elég messzire, illetve gyorsabban tudunk vele úszni, és ha belemegyünk a vízbe, folyamatosan hillelődünk. A sziget jobb felső sarkában pedig megjelent már a jéggömb Anggal és appával, szóval srácok, jövő hét kedden jön az újabb frissítés, amivel jönni fog az Avatar Pass, és ott ugye fel lehet majd oldani Angot. Hát srácok, ennyi lett volna ez a mai videó, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, még nem vagytok, és use kód GhostForRider. Nagyon szépen köszönöm a támogatásotokat, én viszont mára mentem, én GhostForRider voltam, sziasztok!